Na sziasztok! 2020. június 27-e szombat van. Gyönyörű nyári idő. Ez az útvonal itt pedig az Alsó Mocsolád és Kisvaszar között található erdészeti aszfaltos út. Ha valaki onnan érkezik, vagyis abból az irányból, arra van Kisvaszar. Ha pedig valaki abból az irányból, arra van az Alsó Mocsoládi vasútállomás, honnét ez az út beágazik. Ez az útvonal, itt pedig a mecseki zöld turista útvonala. És most ezt az útvonalat fogom nektek picit bemutatni. Ezen az útvonalon el lehet jutni a következő településig, ami nem más, mint Kisbattyán. Az első, amivel pár tíz méter után belebotlunk, az egy sorompó. Hát ezen át kell bújni, vagy meg kell kerülni. Magán itt a sorompón, és rajta van a mecseki zöld turista útvonal jelzése. Ez a terület is a Mecseki Erdő ZRT tulajdonába tartozik, azon belül is a kisvaszari erdészethez. De az útvonal nyilván már távol a Besik-Dombóvártól. De ha valaki erre lakik, vagy kedvet kap, vagy mondjuk leparkol Kisbattyánba, Mecsek-Pölöskén, vagy netán Kisvaszaron, akkor csodáig elviszi a kerékpárt, onnan is elindulhat ezekre a túrákra, akár kerékpárral, akár gyalog. Természetesen én Dombóvártól is kerékpárral jöttem, tekertem, és hazafelé is úgy fog menni. Tehát abból az irányból érkezem. Ez itt a kisvaszari vízfolyásnak egy hídja. Hát amint látható, nem igazán van most jelenleg benne víz. És ha itt tovább megyek egyenesen, akkor el is indulok. Akkor ez itt lesz a jó szerencsét vadászház. Na most itt nagyon csalóka, mert az út itt elkanyarodik balra. De az nem a zöld turista útvonal, az nem tudom hova vezet, valahova be az erdőbe, de aztán csak egy mellékág, és úgy nem vezet igazából sehova. Itt már látszik a fán egy turista jelzés. Na és innét jön az az útszakasz, rész, szakasz, ami lehet, hogy kerékpárra nem is lesz járható, tolnom kell. Ugyanis itt a vadászhez mellett kell elmenni, itt ahol le van nyírva ez a pázsit jelenleg. És itt a fák között fog menni az útvonal. Itt van is a fán egy fakójelzés. Tehát itt. Tehát ha valaki már erre jön, ide mindenképp mountain bike-el, vagy tolni. Na, be is vetem magam, követve a turista jelzéseket. Ugye itt van mögöttem a vadászház, itt ezen a szakaszon átjöttem, itt azért vannak a fakon is sűrűn turista jelzések. Na és akkor itt szembe lévő fán itt mutatja, hogy itt kell balra menni. Kamera visszajelzve, és akkor go! Azért dicséredes, hogy itt nagyon sűrűn felfestették magát a jelzést. Nem sokkal a vadászház után. Van egy ilyen baszott nagy meredek emelkedő. Hát aki ezt ki tudja tekerni, az vagy elektromos kerékpárra jött, vagy valami extra erős lábai vannak. Ide nekem a 22-32-es fokozat az kevés. És nem is lenne értelme, mert nem haladnék jobban, mint itt tolva. Hát ez hozzá tartozik a erdei túra kerékpározáshoz. Ah.
Hát ez itt bőven 40% fölött van. Még gyalogosan is kemény. Hát a turista jelzések errefelé is kicsit gyéren vannak, kicsit haloványok, de azért a kritikus pontokon megtalálhatók. És akkor nem sokkal később ismét van egy új kanyarulat, immáron jobbra, ami szintén egy emelkedő. Ami ismét van egy legalább 40%. Nem túl magas. Megnézzük, meddig bírom. Le tudok-e menni? Vagy nem? Itt már kapar a kerék is. Aha. De talán meg lesz. Na szurkoljatok. Hopp, emelkedik az elejét. Á, elcsúszott. Hát nem sok kellett volna. Tehát abból az irányból érkezve ennek az emelkedőnek a tetejére is felértem, és itt megy keresztbe egy út. Na itt a fán ott a jelzés, tehát ugyan nyíl nem mutatja, de itt jobbra kell menni. És itt már, ha minden igaz, kicsit lankásabb, és már nem lesz akkor emelkedő. Igazi erdei oldalát mutatja. Erre mostanában biztos nem volt vágás. Kellemes. Főleg így nyáron. Na szóval itt megint jobbra kell menni. Látszik itt a jelzés, a fán. Aztán majd megint jobbra kell menni. Szóval azért sok útvonal van erre, tehát azért mondom, hogy jó előtte valaki megnézi térképen, vagy hoz magával. Ami van itt egy olyan út is, aminek az a neve, hogy Egregyi vagy Egeregyi út, nem tudom pontosan. Az is kihoz ide, erre a részre. Az egy erdészeti út, valamikor régről. Nem tudom mennyire járható. Megesett, hogy jobban, mint ez a turista útvonal. És akkor az emelkedő után most már jön egy gurulás. Valamerre egyébként van egy forrás is itt a közelben. Sírtelen nem teszem be neve. Ha megtalálom, megmutatom, ha nem, akkor nyilván nem. Na hát kiértem egy ilyen gazosabb területre. Két oldalt mellettem gyönyörű völgy van, csak itt már a növényzet megnőtt annyira, hogy nem lehet rálátni. Néha milyen foltokban szabad szemmel szembe jó rá lehet látni a mecsek dombságaira, nagyon gyönyörűen néz ki. Ha lesz olyan pontja, a kamerával, ahol ezt meg tudom örökíteni. Ja, hát itt majd haladok tovább természetesen. Remélem nem szedek össze kullancsot. Rajtam egy új kerékpáros nadrág van. Talán olvasható, Komasun, vagy Komasun, vagy hogy kell ejteni, hát ez is kínai AliExpress-es. Ugyanaz a géles betét van benne, mint az X-Tiger kerékpáros nadrágomban, ugye az is AliExpress-ről vettem. És mégis ez valahogy más a varrása valahogy. Az is nagyon jó nadrág, tehát le a kalappal előtte azért a pénzért. És mondom, ugyanaz a géles betét van benne, ehhez képest ez mégis kényelmesebb valahogy, valahogy jobb. Jobban eltalálták a szabását, vagy ennek a mérete jobban passzol rám. Mindegyik ugye elles méretű, de ez valahogy kényelmesebb. Ennek ellenére mindegyőtöknek ajánlom, keressetek rá X-Tiger. Vagy pedig ez a Komasun. Annyi hátránya volt, hogy ezt még ugye márciusban rendeltem, és hát itt ez a koronavírus miatti szállítási idők, hát ez valami katasztrófa, és lényegében a héten kaptam meg.
ez az első útja. Na, akkor go tovább. Gurulok tovább a völgy felé. Hát itt egyrészt elég gazdas az út, nem látom, mi van alatta, de ahogy se ajánlom, hogy nagyon megeresszétek, mert itt ugye elkerített az erdészet, néhány helyen le van szokatva ez a kerítés, és volt, hogy belógott az útra ilyen kanyaros rész után. Ha valaki ott elkap, vagy fülösítja a bőrét, az nem kellemes. Tehát ha valaki már ismeri, többször járt erre az ugottas szágúdozón szerintem, bár akkor is óvatosan, hiszen jöhetnek túrázók, állat, bármi. Megjött. Na, és akkor ide kiérünk. És itt balra kell tovább menni. Amit látjuk, ez is egy keresztül fogalom, és így honnan jön. De követjük a zöld jelzést, ahogy mondtam, a kritikus szakaszokon, a halványon is, de megtalálhatók a turista útvonal jelzései. Balra, amikor benézzük az erdőbe, kidőlve egy baszott nagy fa. Tök jó. És itt például egy pocséka jelzés, de én ismereteim szerint meg emlékeim szerint jobbra kell jönni. Viszont itt már nem emlékszem. Régen voltam ám már erre. Vagy most itt melyik is a zöld, a balos vagy a jobbos út. Na de majd mindjárt szemre vételezem én ezt itt. Jól emlékeztem, a jobb oldalit kellett választani, nem pedig felfelé bemenni balra az erdőbe. Tényleg. Na, túl vagyok egy olyan szakaszon, ahol volt némi kis fakivágás. Elég sok helyen meg volt állva a víz, és ilyen sáros nyálkás volt az útszakasz. Abból az irányból érkezem, és ilyen szép szurdok mellett haladok. Lenne a nagy pocsolya. Változatos tájékon haladok. Bár mondjuk ez a kitisztított rétes szakasz ebben a hőségben nem túl jó. Sajnos ez is olyan, mint arra szaladnak fel, hogy itt vannak itt parlagon ezek a mezők. Jobb lenne, visszafásítanak. Na, hölgyek, urak! És akkor beérkeztem Kisbattyán településre. Íme. És ha minden igaz, itt jobbra megyek. Tehát itt a Kisbattyányi emelkedőn feltekerve. Gyönyörű erdős háttérrel látható maga a település. Itt a mecsek vonulatai. Itt felérek. És itt nekem majd erre balra kell mennem. És Mecsek Jánosi felé mennem. Ha minden igaz, akkor van arra egy sárga turista útvonal. Ha lehet, akkor azon akarok menni. És nem pedig az aszfaltos úton. Hát majd meglátom ezt. Hogy fog sikerülni egyelőre. Kajáltam egyet, behúzottam ide a helyi busz megállóba. Na, és innen folytatom. Na, hát majdnem túlmentem rajta, de van itt egy ilyen fatábla. Mutatja, hogy Mecsek Jánosi arra. És 4,6 km. Haladok Mecsek Jánosi felé. Ilyen gyönyörű erdei környezetben. Na, innét kiérve az erdőből. Gyönyörű kilátás fogad. Bár a tűző napon jobb a fák között, de tényleg gyönyörű a táj itt a környékben. Itt egy ilyen kisebb napelemfar mellett haladok el, és itt egyenesen halad tovább az út. Itt már alatt a Mecsek Jánosi, és ott a kerítésen lévő út vinne oda le. Igen, ám, de a kerítéséig egybefüggő. Hát most itt megyek a kerítés mentén. Ezt remélem előbb-utóbb találok egy átjárót. Mert ezen a tűző napon, hát ez nem valami kellemes. Na, valakinek volt annyi esze, hogy kidöntött a kerítést. És én ezen most
Át is megyek. Na mindjárt beérek Ecseki Jánosira, és ott a, innen igaz, jobbra kell mennem a főúton Ecseki Röcske irányába. Nem fogok elmenni Mecsekpölöskéig, ugye onnét rátérhetnénk az öl turista útvonalnak a arra a szakaszára, ami Mecsekpölöskéről elmegy Ligetre, aztán elmegy arra Kisvaszar irányába, hanem itten elkanyarodok Vásárosdombó irányába az aszfaltos úton, ami elvisz Kisvaszarnak. Itt az elején lesz egy emelkedő, aztán végig lejtő. Íme itt. Na, mindjárt felérek az emelkedő tetejére, és honnét gurulás lesz Kisvaszarig. Kibaszott meleg van itt a napon. Onnét érkezem, és itt azért álltam meg, hogy megmutassam nektek. Ez az a keresztelődés, tehát onnét érkeztem a Mecseki zöld turista útvonaláról, amikor Tarrós irányából mutattam be videón, és ugye nem mentem el Ligetig. Tehát ez így csatlakozik bele, ha most itt ezen elmennék arra, akkor kiérnék a Mecseki zöld azon szakaszára, ami elvisz Tarrós irányába. De most én tovább gurulok itt le az aszfaltos úton, hogy be tudjam zárni ezt a kört. Na, tehát innen gurulás Kisvaszar irányába. Lehet, hogy be kéne mennem Kisvaszar településre, mert az igazság, hogy kifogyott a vízkészletem. Szembe a kanyarnál van egy sorompóval lezárt erdészeti út, ez szintén levisz oda a Kisvaszar alsó mocsvállat összekötő aszfaltútra. Egy 100-200 méterre arrébb van, mint ahol itt kezdődik a Mecseki turista útvonal, tehát itt most az erdőn le tudnék menni szintén oda. De azért nem arra megyek, mert mondom, vizet kell vennem, tehát itt el kell menni jobbra. Ez egy tipikus erdészeti út, nem a legjobb minőségű. Tényleg folyik a fakitermelés, de le lehet menni, és akkor erdőn keresztül. Na, beértem Kisvaszarra. És itt a megmentő vízcsap. Na, tehát itt kell bekanyolodni a alsó mocsolát felé vezető erdészeti aszfaltos útra. Itt jobbra, ami látható út. Erre jobbra. Ez az az út, amit mutattam, hogy lehoz ugyanide itt az erdőn keresztül, a erdészeti út. Tehát itt jobbra. Ez van ott fönt a sorompóval lezárva, mutattam ott a kanyarnál. Egyébként vizet akartam már vételezni Kisbattyánban is, meg Ecsek Jánosin is, de nem volt sehol köztéri út. Kincsen láttam embert, akitől kérhettem volna. De szerencsére itt Kisvaszaron sikerült találnom egy működőképes kutat. Na, és akkor visszaérek a kezdőponthoz, ahol a videót elkezdtem. Majd csak egy zöld turista jelzés elejéhez. Íme itt jobbra. Hát ez az út elég változatos volt, volt benne minden. Mindenféle terep, szakasz. Kezdtem az utamat, de be is állok az árnyékba. Kerékpárom jól működött. Szóval innen indultam. Egy bő 2,5 órával ezelőtt. Hát jó kis út volt. Főleg itt az erdős részen, tényleg volt benne minden. Hát kín a napon az aszfaltos részeken ott azért eléggé felfort az agyvizem. Ez a komaszun kerékpáros nadrág kitűnőre vizsgázott. Ha nem felejtem, ebbe teszem a linket majd a leírásba. Hát és nekem nincs más hátra, mint hogy hazatekerjek Dombovárig, az innen még egy ilyen 18-19 kilométer. Hát nekem ez úgy lesz egy, mindjárt nézem, hát egy olyan 70 kilométer körüli táv. Nem szoktam ennyit menni, na.
60 fölé ritkán megyek. Érzem is hatását. Szóval nagyon jó, útvonalaim megtaláltok továbbra is a bikemag.net oldalán. Hát nincs is más hátra, mint hogy elköszönjek tőletek, és köszönöm szépen, ha megnéztétek ezt a kis videót is. Remélem, ti is épp úgy élveztétek, még ha nem is fáradtatok el úgy, mint én. Köszönöm mindenkinek, sziasztok!